Szóval valamennyi kellene képtelenség oldani, egyet elbírja, a fölösleget úgyis ki fogja üríteni. Igen, tehát kicsapódik a szervezet. Természetesen, főleg ha jó az anyag cseréje. Igen, igen. A fölösleges anyag ki fog kerülni. Kedves nézőink, kedves Galambász társadalom, nagyon nehéz volt a Horváth János kortársat szóra bírni a mikoplazma és az egyéb betegségek, galambetegségek vonatkozásában. De sikerült. Köszönöm a Jánosnak, és most a János kezébe kerül egy csodálatos kis tojómadár. Négy kedves, mutasd ezt be, és veszélj valamit, mondjál valamit róla. Most menj orvoshoz. Hát, mert többször elhangzott itt a János szájából, hogy menjek orvoshoz, megfogadom, úgyis időszerű egy kontrollra mennem, de most itt van egy kékkovácsolt, csapos kis tojó. Fókuszálja. Próbálok fókuszálni, igen. Teljesen a szemét látjuk most, egész közelről a madárnak. Igen, teljesen zárt a szeme, nem azért zárt, mert behunja. És a vermelyen gyűrű, jól mondom? Igen. Van olyan? Van. És az mit jelent? Milyen jelentősége? Formáját. Formáját jelenti a madárnak. Erről a madárról mondjál valamit most vissza. Hát tojásba kelt, ugye? Mint minden galamb, igen. Nem biztos, lehet, hogy tyúkból. Hát, sőt, nem, lehet, hogy véletlen, ha gyakorlatilag elsős időben repül, akkor vadkacsával van keresztezve, de ezt nem. Hallom, mert akkor tudjon úszni is. Igen. Na, ő kell, mert apalája párosítás, 58-as, 31-es párosításból csuporulásnak a fia és az unokája, Borkert ez a galamb. Ennek az anyja 31-es tojó, jelen pillanatban az Attilánál van, az apja az ide, az a van. Az utolsó időszakban az 58-as volt az egyik leggyorsabb versenygalambom. De én úgy tudom, illetve hallottam, nem tudom, hogy igaz-e vagy sem, hogy ami a románokhoz került a csupanullásból. Ennek a testvére, ennek az apjának a testvére. És bevitték tesztelepre, ott is kiváló eredményeket. Egyértelmű. Eredményeket értek el. Ez szerencse kérdés az egész csak. Igen. Na most ő neki a tenyész értéke, ugye, olyan 90-es. Ha pontban határoznánk meg 90-es. Én találok ebben hibát azért. Na most ugye, amiről az előbb beszélgettem itt róla, ugye, a mikoplazma, ugye, ennek nincsen a csőr alsó-fölső széli. Mondom, minden olba van mikoplazma, mert aki azt mondja, hogy nincs, az hazudik, vagy nem veszi észre. Ezek a galambok, attól függetlenül, ha megnézed, rokon tenyésztett galamb, ugye hosszú mellcsonttal, zárt tojócsonttal, rövid vállal, öt lépcsővel jelenkező galambok, ugye tenyészértékük, teleértékgyűrűvel, ugye nem a vermegyűrűt nézzük, hanem az értékgyűrűt. A teleértékgyűrűről beszélgetünk, ami a tenyészértékét. Mert én nem tudom, azért kérdezem. A tenyészértékét hozza, ugye. A paraméterek, az öt öröklődő tulajdonság, vagy csak olyan szabad betenni, ami mind az öt stimmel. Ami százas. Ami nem százas, azt nem biztos, hogy be lehet tenni. Én találok ám ebbe is hibát, ugye? És pedig? Én más kritikusan nézem, ugye? Egyelőre az marad. A szárnyformáját, a másodrendelvezők, ugye, azok a galambok, amik próbálnak arról galambok lenni, tudja a szádat is, meg az erdőt is, azoknak ugye ez a másodrendű elvezőjük, ez hosszabb, ugye. Ahány farok tolla van a galambnak, annyiért másodrendűje szokott lenni. A jó versenygalambnak, annak egyet több van. 12 farok tolla van, de 13 másodrendű elvezője van, legalább az egyik szárnyában. Nem biztos ám, hogy mind a kettőben, attól függetlenül egy jó versenygalamb lehet, na de itt mutassa azt, ugye, hogy hol van az az egy plusz. Nem kell számolni, ugye, mert az, ami... Az egy kiugró valami. Nem, hát ott van dupla. Ja, azért emelkedik föl, ugye. De ha innen belenézel, akkor ott is látod azt, hogy az a dupa ott van, ugye, mert belelátsz. Igen, van egy fehér farktól. Nem, itt. Ja, értem. Itt látsz bele, ugye, azért látsz bele, ugye, mert ők elmének ott egytól duplán játszik. Igen.
Na most a jó versenygalamnak, a jó tenyészértékű galamnak azért az általában 13 másodrendelvezője van. Van neki egy meg ragyogó öt lépcsője, ugye? Nagyon sokan nem tudják, mi az öt lépcső. Van neki egy teli értékgyűrűje, van neki egy rövid válla, van neki egy zárt rendszerű csontozata. Hát öt lépcső lehet, hogy azt jelenti, hogy ha feljönnek a pincéből, kánikula időpontban, akkor egy kevesebb lépcső. Egy, és akkor összeestek. Még egy kicsit külön, az egész jó helyen lesz. Na, szóval van neki egy jó hosszú melcsonta, van neki egy zárt tojócsontja, mindig az évet, ha meghosszabbítsuk, a tojócsont följebb legyen, hogy a belső rész, a terhelés néha húzódna hátra, ne tudja hátra húzódni. Ehhez már csak ugye hasonló felépítésű, hasonló karakterű, hasonló idegrendszerű galambot kell hozzátenni, és már nincs baj. Ez elvileg egy kiváló, ugye nagyon jó tenyészértékű madár. Igen, igen. Most olyankor van az ugye, hogy a dúdva nem egy van belőlük, ugye, hanem 12, 4 egyéves, 4 kétéves, 4 hároméves. Az igaz, hogy a 12-ből maximum 3-4 olyan, amivel jó versenygalamb is, meg tenyész értékű galamb. Nem minden galamb tenyész értékű galamb. De jó versenygalamb és jó értékű galamb. Hölgyeim és uraim, megköszönöm a Jánosnak, hogy adott egy rövid, mindenre kiterjedő interjút. Ezek után megadom a Jánosnak az elérhetőségét is, hogy keressék őt telefonon. Na, akkor kapsz egy nyakot. További szép napot és jó valamezést kívánok önöknek. Köszönöm az interjút.